Szevasztok. Ütöljünk a Stevie-vel. Gyere már ide, basszony, gyere már! Basszom már, gyere már! Megy alsó megtől. Keresed a bajt, ha versát. De nem jó, mert te spontán. Emlékszel még a Billy Idolnak a videoklipjére? A Shock to the System? Tudod, hogy járnak a kamerázók? Hogy járnak? Összetörik a kamerátnak a fejüket És is. beépül az arcodba a kamera, és egy kiborgatsz el. Hát a mögött Max. Újra. Jött egy SMS. Nem jó nőzé. Mutasd meg, hogy iszol az unit. Hát hol az Uni? Hol Best magazin? Én itt maradok. Ott van az Unikum az asztal. Hol? Mindenki szereti. Ötikán. Jó is az, nem, jó is az. Mi is imádjuk. Én olvasott vagyok, komolyan. Mert mit csinál a futában? Tenni fog. Nesze neked, apám! Na van már ilyen. Van a kocsiba is. Neked van ilyen? Aha. Milyen cigi ez? Tudod milyen cigi ez? Az csak egy tok rajta. Tudod, EUD. Azt hittem ez a munkásnak az új csomagolása. Halálszöveget eltakarni, gyászkereten. Nagyon komoly. Nem is láttam még ilyet. Mi az, egy jelendem? Milyen cigi van benne? És ebben van ilyen másfajta doboz is benne? Van puncis is, meg minden, már mindent csináltak. Milyen? Persze, ha? Ilyen nincs vetközőcsaj, hogy megfordítod és akkor Az toll, tudod, és az a 80-as években. azt be lehet hozni dobozba is, nem? De már 1000 fajta van. Van is, kövesd a fehér nyulat. Micsoda? Kövesd a fehér nyulat. Próra. Matrix. Azt hittem, a próra. kövesd a vérfoltokat. Véres tüdőfoltokat. Feri, téged megérintett már az Unikum? Még nem. Meg kéne kóstolni. Kanadában pohara. van rajta fénykép. De ne is reménykedj egy pohárba. Szerintem. Akkor Józsi, mutasd meg, hogy az unit hogy kell inni. Micsoda? Unit, mutasd meg, hogy isszák. Én mindig rájövök, Na, hogy ott az Unikum ez baromi szari talán. Nagyon. Az Az a legjobb. Ja, a földön. Én jéget szeretem. Az Unikum. Voltam egyszer ott a Dreher sörgyárnak, van egy ilyen Keserű. bemutató, Kurva jó. minek hívják ezt bemutató De a kocsmája, sör is keserű. és ott volt, hogy odaértünk, és nem ismertük a szituációt. És Ez egy bemutató kocsma. kértünk, hát ott az a saját kocsmája, tehát sört szarér úgy érmérik, de valami Ez hihetetlen. hol meg a van, piac is. Pesten? Hogy rámozdult, mi? Ott a 10. kerületben, hát ahol a sörgyár van. 10 kerben? Ott az éles saroknál pont. Olyan 11-ben dolgozom, tehát tudom, már nem messze van a 10. Messze van? Messze. Hát a Dunának van. Várjátok. Pont átellenes. Kicsit el vagy. Józsi, uni. De viszonylag könnyen át lehet Megkusztad meg? Aha. Megkusztad meg? Meg. Viszonylag könnyed, és a Dunának a túloldalán. Na és az volt, hogy kértünk 2 vilmost, 2 tekilát, 2 unikumot, meg 2 korsó sört, és az volt 700 forint. Az jó. Oda el kéne menni. Megnézem a Mi túlságot. beszéltem, olyan fölvették a régen. Hadd lám, mit írna. Okulás. Hadd lám, mit írna. Kétszer kérdeztünk vissza, Előről. hogy most ez Előről. tényleg jó-e. Melyik? Hát ez amikor 700 forintot fizettünk ezért a mennyiségért. Az ötlet jó. És onnan úgy jöttem el hajnalba, hogy a kezembe egy 7 decis unikum volt. És nem fizettem, egész éjszaka nem fizettem semmit. Úristen. Akkor meghívlak oda valamire. Ja, Szülinapotokra. de jó, Te is jöhetsz. ott friss sör is mindig. Na, És mi ez, Dreher? Hát igen, Anti bácsinak a... De az százas sör. Nem, az jó. és igen, 2 éve történt. Nem baj. Tehát ilyen, tudod, ilyen világrengető Kisebb esemény. csúszással. 2 éve, és akkor ilyen, és akkor 2 éve történt. Gregor Bernadette és Erdélyi László az Unisex együttes énekese hazatért, nem tudom milyen nyaralással. 2 éve ilyenkor, mai nap, akkorát szartam, És akkor hogy utána várni kell egy jó Kiszakított az órát, aranyeredet. hogy akkor megint visszamenjen ezerre az ára. De Zseniális. akkor viszont, amikor felment Itt a van. Mobile-nek az ára, akkor mit tudom én, Ja. a Vladimir az megleved. ez volt a való világban az a izé. A túl. Magyar tarka. De nem, mert nem Itt tessék, az utókornak. Szegál. Nesze Mondd a bar. fénybe, hogy Ki hazudik és ki mond igazat. Egy Chamber az még nem gassál. Itt van, bazd meg. Itt van. Ez korunk emblematikus jelképe. Most mondjad? Itt van korunk emblematikus jelképe. Egészen jó. Hát igen, csak ez Elég közel állunk Nem jó a egymáshoz. fény, nem jó a fény miatt. Akit a társadalom piedesztára. Most jó. Örülök, hogy nem te nyertél, öreg. Hát egyébként is. Betegre. Sunyi vagy és gyenge. És mi benne a rossz? Hát az, hogy ezer rá nem megy.
Zseniális. Jár, ami alá nem megy. Ez a gyerek ott lakik nálunk. Sör sincs. Ez a hosszú indián. De van. Biztos sör. Egy ezres sör, igen. Jó, nem. Szóval Minimum. mindennek megvan az ára, vagy van az alapára. Kérem, kapcsolja ki. Többet nem tudok, kérem kapcsolják. Kérem, kapcsolja ki. Mit tudom én? És az alapár az olcsóbb, mint a szokás. Az a gáz, hogy fikázni akartam, de érdekel. Példa volt a Fushira, ami a 80-as évekre annyira jellemző volt, ugye? A jó munkás ember. Igen. Nekem volt egy kedvencem, román rajzfilm volt, és az volt a... Csirmi és csurmi. Nem. Ott rohadjon meg, aki ezt csinálta. Az is állandó para volt, de az volt a következő történet, hogy a porszívó beszippantotta a komplet világot. A rakétaport. Még egyszer, micsoda? A porszívó beszippantotta a komplet világot, ez volt a történet. Na most innentől kezdve nem maradtam meg a porszívó közelében, 14 éves koromig. Erre voltak jók ezek a mesék. A nyomás után... Hát miért a Nupagagyi? Hát az Igazi orosz mese volt. Ilyen gonosz, Érted, amíg mozog. bábfilmek egyből egyik kivéve. Laki a G.I. Joe-t ilyen? Hát ez ostoba volt a G.I. Joe. Meg a pimpa. Pimpa. Ma reggel elmedik Afrikába, és elment Afrikába, és este hazamegy. De a pöttyeit ott hagyta, és ezek jöttek utána. Egy éve Marson, az is állandóan egyedül volt, tiszta para az egész. Igen, para az egész. De tényleg, Én a rajzoló srácot szerettem. Ki volt a Csigabiga is az jó patkomadni? Az milyen meg. Meg volt valami Jankó, az csehszlovák rajzfilm volt, és Ó, meg a szapfi. azért utáltam, mert a veréb mindig úgy volt lerajzolva, hogy a lába ilyen 4 vonal volt. Egy függőleges és ilyen 3. Nekem meg videón egy csomó. Nekem a Nupágágyi van videó. Nupágágyi. Jó nagy para volt. Meg lemezhallgatás gyerekkorotokban, nektek ez minden volt így? De. Mese lemez? Tehát én az Ószt, ami egyébként egy dupla lemez volt, ezt kívülről tudtam. Tehát így kb. 100 milliószor Az meghallgattam. a titok. Ezt ismerte valaki? Titok. És lesz. Akar a halál pont. De akar a halál, mert nincs megfelelő tartalom. Vagy Hát ha rájövök, akkor gondolkodni, hogy csinálja. Akkor meg már kitalálják, hogy az nem is lesz szabvány, aztán fizess elő egy újra. Milyen rádió is jön egyébként? aha, Lehet rajta szoktak rátenni. Én gondolkozom. Utána kimondom. Én úgy egy csomó helyen Komoly rá probléma. szoktak tenni a kábelre, mert elviseli. De idegesítő az azért egy ide után, hogy itt nézel engem. Nyeltom a gatyám. Hang vagy. Tudod, hogy nem A vagyok. kék elefánt, tudod. Na A gyerünk, alsógatya sem. gyerünk. Ez egy kicsit több információ volt, mint amire Póló számított. kéne rád, hogy turista vagyok. Mi? Ezt is húzzam? Nem, póló se kell, elég a kamera. Kicsit szűkebbre kéne. Majd örültök ti még ennek. Nem? Majd. Szerintem a fia időn. A rendőrségi szembesítésnél már Nézd, ez volt. mindegy. Ez apunak a hülye haverjai. Hogy van ez? De most, én már most röhelyes vagyok, gondolod, de mi 18-as karikával el tudod látni, Feri? Persze. Na, akkor ebben. Attól függ, hogy mi lesz a visszajelzés. Na mikor megyünk erre a partira, ha? Ne nézzé, mikor megyünk erre a partira? Lerúgjam? Valaki unikumot, Feri, Biztos nem. Lényeg. De pohárba kitöltve esetleg érdekel. Igen, nekem is kicsit nagyobb. Nem is gondoltam. Na, most kérdezd meg újra. Mit? Ki ez a tapadó korong csaj, akit mondtál te ezért? Na, András, Marci, itt a cigit. jó, köszi. ki az a A tapadó Vivi. korong csaj? Miért tapadó korong? Menjél turistáskodni. a Vivit mondd már el. Mondjál valamit az unokaöcsédnek! Halló, gyere ide! Gyere velünk, gyere velünk. Mi van te undorító? Ja, lehető feleség. Ezt fölvette! Föl. Mi volt ez Ugye ez a... nálunk szlogen a Igazi cégnél. reakció! De már csak Igazi reakciós! De mi volt ez az nagyon-nagyon keményen? Tehát már csak annyit, hogy gyere De ez velünk. ilyen- Már csak ennyit szoktunk mondani. Milyen vagy?
nagy nyúl. Hogy volt az, amikor kiment a biztosíték? Még egyszer? Beszervezted, leszervezted. Közben a gyam ledobta az égszíjat. Ledobta az égszíjat. Jó, mi? Jó fejlesztés. Azt a kurva, ez honnan van? Én már én csak hallottam. Bárki. Hát apám ez ott van. Jó, igényes, nem? A leaf az már kevésbé olyan. Le is fosom, rövidítve. Csak nem kell annyit tépni az áldát. Azt nem tudom, hogy van egy finnország. Itt van a... Ez. Ásányvíz? Igen. Mindig tudsz valamit előkapni. Most már nyitott szemmel kell járni a világba. De apám ez ott volt. István. Te István. Jesszusom, ezt a... Mi a Ferike? Apukád megengedte, hogy elhozott volna? Meg. Úristen, ezt nekem emésztenem kell. De ezt te nem hallottad még eddig? Soha. Foly. Én nem szeretem a bort. Foly. Ezt ki mondta, hogy bor? Mi ez? Vizelet, mint a holnap. Ez whisky szóda. Gyere velünk! Ez most így úgy bennem marad. De ez jó, mert ezt, hogyha nem, valaki nem ismer, akkor lehet mondani főnöknek is. Gyere velünk! Ha korlári módon viselkedünk, akkor... Kérem, kapcsolja ki. Többet nem tudok mondani. Ferivel jöttem, igen. Honnan ismerlek? Hát ez az. Ferkóval jöttél? X éve. Igen? Ővele meg együtt jártam főiskolára. Fiúk csinálja? De vele is együtt dolgozott. Ezzel. A Billánál. Ezzel. Szép reményünk ez. Mi voltunk a brigád. Aklik. Fókokat veszed most? De a sarkában van a fejed. Nekem a legnagyobb sikerélmény. Limbóintó. Tehát az előbbit ismételnek, hogy a... De ez már nem olyan spontán. De ez a baj, hogy ezt egyfolytában egy ilyen rohangás, utána össze kéne vágni, hogy egy hónap múlva születik a lányom. Folyamatosan, hogy azt mondjam, ez a gyere velünk, televerünk. Ezt akartam folyamatosan. De nem az, de most ezt képzeld el, hogy most itt van a búrád, a tudom én így egy ilyen fölvétel, stb. Twin Peaks is rajta van? Nincs. Na és mit tudom, és a lányod nézi 20 év múlva vissza, hogy egy hónap múlva születik a lányod. Azt képzeld, hogy mekkora flash a lányodnak. Egy hónap múlva születik a lányom. De ez kemény, nem? Tehát egy ilyen... Hát de kemény. De most ne vegyél már így, ez így, ebben így semmi. Feri, le van csúszva a sliced. Ha a farkadat nézem, de tényleg le van. Akkor mégis. Nem tudom, ez ilyen, de most hova kell menni, vagy mi van? Miért nem jöttek? De hova? Nem bírunk Mi a faszom? Muki faladú! Muki, de mi van? Miért nem jöttök? Megyünk! De hagyjátok a picsába. Várjál, becsukom, mert Úristen, mi felegyíteni történt? kár. De a whisky-ből már elfogyott egy Mi a sör ki? 62 liter. Jó, De le van szarva, gyertek már! De Majd nincs reggel- itt a kóla, Ancsi! Kint van, ott Gyertek már, Ja, bassz jó. meg! Így oda lehet menni? Menj! Mi történt? Az, hogy... Feri, bassz meg, ne legyen már ilyen izé. Rátok veri a barát. Pesti fekete doboz. Pest is fekete doboz. Egy kortyot én is kérek? Kortyot. Menjünk már. Mi történt? Hát semmi, annyi, hogy miért itt basszátok a rezet, miért nem ott lent? Mit tudom én? Nézzük, és Dani szégyelek. Ebbe töltöttél vissza? Azért. A Nem fér oda a harmadat. fejed. Nem, túl nagy. Ez az Ancsinak a túlélő. Ez csak Hagyjatok az már enyém, picsába. ebben nem kaptok semmit. Te. Följöttem, csak elugrok egy így, elmegyek egy picit, csak egy 5 percen menésem van. Dumáltam mindenkivel. De akkor nekem van egy téverzió. Feleségem volt. Aha. Most te? Most én vagyok a feleséged, bazd meg.
Van egy duál, de ezt még egyszer. De a Feri ez mindig. Túl közel volt, gyerünk. De Feri, nem. És merre van a rendezői bal? Na. Egy Brezsnyevi szájas. Dani, hova tetted a viszkit? Én nem tettem. Hagyjál már, bazd meg! Várjatok! Várjunk, mire várjunk? Nem kell semmire, az Ancsi üdítője megvan. Ez a sörös... Marci, ne! Azt hagyd, holnap azt elszopogatjuk. Na, menjünk. Menjünk már. Akkor inkább hozd el külön az No! Feri, te meg ragd le azt a szart, majd lent kamerázol. Lent kamerázom? Iszonyat jó, hihetetlen, nem? Nem tudom, ilyen hülyén kell fölmenni. Balra? Igen. Rossz emlékeim vannak. És legközel... játsszuk el a lányoknak! Mit? Meg kussolj. Kussolj veled. Mi van? Mindenben! Mi az? Mi az, amit nem akar eljátszani? Ez állat! Ez hangos is. Nyomjam? Kupec, nyomjam? Aha! Túlnöveltje az üvöltésemet is! Az is a sörös. Feri, csak akkor, hogy nem kupeceszel ma este! Nem az a neved? Kupó. Kupó lehet? Az még lehet! Akkor beszélhetünk ilyen amnéziáról. A bassz meg! A faszát! Tudod, mi ez a rész? Ilyen Van Haller. Tudod, így Leszállok? volt. Mi? Kiesett. Stevie, be tudjuk ezt tenni? Persze. Megteszed? Persze. Ott áll. Ezt meg Stevie, ezt meg berakhatom? Csuklok. Pénz mindenre itt. Ezt meg berakhatom? Persze. Itt van hátul a... Fölnyitott hátulját. És akkor itt a permetező fölött. Na, a permetező. Na, srácok, most mondom, hogy ez szerintem nem az a hely, ahol sokáig kéne maradnunk. Szerintem sem, de meglátjuk. Jó, de ezt most dokumentálod. Andi, akkor jössz velünk? Igen. Na, 10-8. kézemert is. Valaki. Én megmondom őszintén. Német. Mondd meg. Szerintem ott kellett volna maradni a háznál. Aha. Ez tök jó el voltunk, nem? Koszos, de úgy... Eszter mit szól hozzá? Ott kellett volna maradnunk a házban. Hát visszamehetünk még. De miért? Ez nem izé? Nem volt ez jó? Tud éppenni? Hello! Tök jó.
kommentálsz. Integes csak Krisztinek. Szia Kriszti! Szia! Szia Manó! Szia Manó! Dobjál puszit. Puszit is. Vagy ezt jól megmutatjuk neki. Jó. Ugyanazokat a paketeket használja. A fehér Mustang északfelé halad. Albán vagyok, most már tudom! Ez a véletlen! Albánia fog elről! Biztos volt egy Albán! Hulladék ez. Kérem, kapcsolja ki! Érzem, érzem! Közönséget! Vigyi a videót! Vigyi a legjobb volt! Nem tudnak működni. Tudjátok, mi lesz a következő? De te mondtad, hogy dokumentáljam az eseményeket.
Én adtam neki a tanácsot. Tetszó pillanatnyilag abban az állapotban van, hogy új, bármit mondasz neki, megcsinálja. Mit csinál? Filmezzünk egy kicsit! Becsúszásra kell róla, megkorlátod ezt a budást.
zaj van, nincs kiszolgálás, panaszkönyvet kérem. Én a kempinget néztem, nem néztem újra. Én a kempinget. Amen, papem, rinken, vodken, pálinken, papem. Rinken? Ott én rátem, nem rátem. És így föltön egy ősi dallam. Szőkemedelés, ez milyen benne? Hol van az András? Tessék? Hol van az András? Szerintem valahogy hívnak, de lehet, hogy itt hívnak neked. Egy tekilát? Komolyan? De épp kerestelek, hogy hol vagy. Mert épp kerestelek, hogy hol vagy. Ott voltunk ment, tök jól néz ki belülről. Tényleg? Pont egy ideális legénylakás születne itt a végén. Hol van ez a belül? Mi? Hol van ez a belül?